Szóval Isten hozott mindenkit itt a Loyola Caféban. Nagyon örülök, hogy ennyien egybegyűltünk. Szép este ez a mai, szép hideg és de ideben meg jó meleg lesz, és ennyien összegyűltünk. Köszönöm először is a Salom közösségnek a tagjait, az egyháznak itt a képviselőit, a kedves, nem tudom a papokat, úgy volt, hogy itt előre ülnek, de akkor úgy látszik hátul maradtak. A kedves nővéreket, és természetesen minden további résztvevőt és érdeklődőt. Különleges, nagyon különleges este ez a mai, ugyanis a körünkben köszönhetjük a katolikus Salom közösségnek az alapítóját. Gondolom ezzel most nem leptem meg senkit, hiszen azért ültünk össze, hogy őt hallgassuk majd. De miről is lesz szó ma este, azon túl, hogy Moises Azevedo beszél majd hozzánk. Bizonyára a Salom közösségnek a neve senkinek sem cseng ismeretlenül, de talán azt nem mindannyian tudjuk, hogy honnan is indult ez a közösség, hogyan is indult az egész, mikor is alapították, mennyien is vannak ma a misszionárisaik, ezek az információk mind el fognak majd hangzani. Tehát amiről egyébként szó lesz itt az este, az, hogy itt a közösségben mi ez a nagy öröm, hogy van ez az egész közösségnek, ez az egész örömködős, vidám hangulata, honnan jön, honnan tudnak megszólítani ennyi fiatalt ott Brazíliában és a világnak több, itt már európai országában is. Igen, tehát röviden összefoglalva, lesz szó a közösség alapításáról, lesz szó arról, hogy mi a küldetése a mai világban, hogy van egyáltalán küldetésük, hogy mit csinálnak a misszionáriusok, amikor nem táncolnak, éppen itt Budapesten, hogy mi a titka annak, hogy mindig mosolyul az arcukon, és hogy ennyi fiatalat meg tudnak itt szólítani. Akkor, ahogy már mondtuk, szeretnénk köszönteni Moises nagy szeretettel, kérnék egy tapsot neki. És aki még elkísérte Brazíliából, az Cristiano Pinheiro. Aki a híres misszionárius Salom, az egyik ilyen salomos együttesnek, hát régebben tagja volt, főénekesen. Úgyhogy... Mielőtt Moisesszel elkezdődik az interjú, Cristiano és Dalma, aki pedig a Magyar Salomos Együttesnek az énekesnője és a vezetője, fognak nekünk 2 dalt énekelni. Úgyhogy egy kis tapssal ismét biztassuk őket, utána pedig hallgassuk azt, amivel készültek nekünk. Boa noite a todos. Jó estét mindenkinek! Jó estét mindenkinek! Good evening, everyone. I'm very glad to be here with you tonight. We're going to sing, to praise a little bit together. Okay? Let's go. All together, everybody singing. One more time, I want to hear everyone. A little bit of Portuguese.
Mint látjátok, minden dalunkat portugál és magyarul is énekeljük azért, hogy így megmutassuk azokat a zenéket, amik a Salom közösségben születtek, ezért vannak portugálul, Krisztiánának a gyönyörű hangján, illetve magyarul az én gyönyörű hangom. A következő dalomnak a címe pedig Dicsőséges Király, portugálul Glorioso Rei, és ezt fogjuk nektek most előadni. Köszönjük szépen az énekeseknek és a zenekarnak ezt a gyönyörű szép két számot.
Reméljük, kicsit felpestítettem mindenkinek itt a vérét. Kicsit megéreztétek ezt a salomos érzést, ezt a salomos örömöt, ezt az egész életérzést, azt az egész dolgot, ami így a salomot átjárja. És amiről most szó lesz. Tehát akkor, ami most következik, az nem más, mint az interjú. Az interjút az új ember újságíró nője, Nagy Enikő fogja vezetni. Aki pedig portugálról fog fordítani nekünk magyarra, az Barnabás, aki a közösségnek a tagja, és nemrég jött vissza Brazíliából, ahol eltöltött egy pár évet. Úgyhogy köszöntsük őket nagy szeretettel. Kérném Moises, Barnabás és Enikőt foglalják helyet a színpadon. És még egy fontos információt mondanánk mi, hogyha esetleg kérdés merül fel valakiben, akkor kérnénk, hogy ezt ne az interjú közben tegye fel, hanem jegyezze meg, és a végén lesz időnk arra, hogy kérdezzük Moisest. Úgyhogy ne felejtsük el a kérdéseket, viszont ne is az interjú alatt kérdezzük meg, hanem majd a végén. Át is adjuk a szót. Isten hozott nálunk Moises, kezdjük rögtön a közepén. Éppen 35 éve született meg a Shalom, amelynek most már több mint 3000 misszionáriusa van szerte a világon. És ha jól tudom, akkor valamikor ott kezdődött ez az egész, hogy egy szép lány megkérdezte, hogy beletöltenél egy hétvégét. Hogy is volt ez a dolog? Seja bem-vindo, vamos começar logo. Como eu sei, né, há mais ou menos 35 anos que nasceu o Shalom e hoje tem mais de 3.000 missionários. E como eu sei, tudo começou quando uma menina muito bonita convidou você, né, para um final de semana. Como começou tudo? Antes de tudo, Mindenek előtt dicsérd tessék a Jézus Krisztus. Jó estét. Mas na verdade, eu gostaria de dizer que começou com outra mulher. az az igazság, hogy azt szeretném mondani, hogy igazából egy másik nővel kezdődött. Na verdade, eu não posso falar da minha história sem falar da minha mãe. Nem beszélhetek a saját történetemről anélkül, hogy ne beszélnék az édesanyámról. Porque minha mãe, quando se casou com meu pai, queria muito dar filho homem para Deus. Queria muito ter filho homem. Mert amikor édesanyám ugye összeházasodott apukámmal, akkor nagyon szeretett volna egy fiú gyermeket adni Istennek. E minha mãe era mulher de muita oração. És az én édesanyám nagyon sokat imádkozott. Casou-se, engravidou logo. Megházasodott, véghez ment. E nasceu a primeira menina. Rögtön várandós lett, és megszületett az első lány. Alegria, felicidade. Nagyon nagy öröm, boldogság. Continuou rezando. Folytatta ugye az imádságot. Engravidou de novo. Megint várandós lett. Nasceu a segunda menina. És megszületett a második lány. Alegria, 2 anos depois. Egy boldogság 2 évvel rá. Engravidou pela terceira vez. Várandós lett harmadszorra. Terceira menina. Harmadik lány. Passou 12 anos sem engravidar. Aztán 12 év telt el, anélkül, hogy várandós lett volna. Rezando sempre, pedindo a Deus filho homem. És mindig imádkozott azért, hogy Isten adjon neki egy fiú gyermeket. Engravidou pela 4ª vez. Egy egyszer is várandós lett. 4ª menina. Negyedik lány. Depois, um ano depois, 5ª gravidez, 5ª menina. Egy évre rá, 5. várandosság, 5. lány. Ela começou a achar, acho que esse menino não vem, né? És azt kezdte el gondolni, hogy ez a fiú, ez nem fog jönni. Passou-se 6 anos. 6 év telt el. Ela tinha 45 anos. 45 éves lett. Ela engravidou. Várandós lett. Finalmente eu nasci, né? És végül megszülettem. Então, eu não posso entender a minha vida sem a oração desta mulher, que foi a minha mãe. Én nem értelmezhetem, nem érthetem meg az életemet az édesanyámnak az imádsága nélkül. Mas hoje eu conto essa história de uma maneira muito feliz. De ma én ezt a történetet manapság már nagyon boldogan. Mas na minha adolescência essa história me aborrecia um pouco. Mert ez a történet
az én fiatalságomban nagyon mutatott engem. Porque quando eu ia para a igreja com a minha mãe nos domingos, as amigas dela diziam: cadê aquele meninozinho que vai ser padre? Mert mindig, amikor mentem ugye vasárnaponként a misére, mindegyik nő, mindegyik asszony megkérdezte anyukámat, hogy hol van az a fiú gyerek? E eu não queria. És én ezt nem akartam. E então eu cheguei para minha mãe e disse: como vamos parar com essa história? És akkor mondtam anyukámnak, hogy anya, álljunk le ezzel A oração era sua, mas a vida é minha. a imádság az a tiéd volt, de az élet az az enyém. E ela com muita sabedoria silenciou a esse respeito. Ugye nagy Sabedoria. bölcsességgel ugye elhallgatott, abba hagyta. Chegando aos meus 12, 13 anos, Amikor 12-13 eu não queria mais ir para a igreja. nem akartam többet a Porque eu templomban. achava a igreja uma coisa assim, burocrática, quase um museu. Azt gondoltam, hogy a templom, a mise az nagyon bürokratikus, olyan, mint egy múzeum. E eu dizia: isso não diz nada a respeito para mim. Ugye ez nekem semmit nem mond. Cheguei para os meus pais e disse: não quero mais ir para a missa. Meg is mondtam szüleimnek, többet én nem akarok is templomba járni. Meu pai Apukám olhou para mim e disse: rám nézett, és így szólt: meu filho, fiam, enquanto você estiver nesta casinha, ami nálunk laksz, naquela caminha, dormindo naquela caminha, ezen az ágyon alszol, comendo naquela mesinha, velünk eszel egy asztalnál, todo domingo, a missinha também, né? minden vasárnap a misicske is. E eu fiquei muito bravo, muito chateado, né? Nagyon mérges lettem. Mas eu agradeço a Deus por essa firmeza dos meus De pais. nagyon hálás vagyok Istennek, édesapámnak. Porque mesmo eu sentado na última cadeira, com a cara muito chateada, mas aquilo me manteve unido a Deus e a igreja. Mert annak ellenére, hogy az utolsó padban ültem, mindig nagyon mérgesen Istenre, az Istennel együtt tartott. E aí foi que aconteceu, entrou a outra menina, a outra garota muito bonita, És most jön az, amikor belép a képbe a másik lány, que você perguntou, akit te megkérdeztél. que no colégio, então, uma jovem muito bonita chegou: Moisés, vamos passar um final de semana juntos? Ugye a iskolában egy nagyon-nagyon szép lány odajött hozzám, és megkérdezte, hogy Claro, együtt né? egy hétvégét. Eu, claro, né? Természetesen. Isso é num convento religioso, com umas freiras, um encontro para jovens da igreja, né? És akkor ugye folytatta, hogy hát igazából ez egy templomban lesz, egy rendházban nővérekkel, egy fiatalok találkozója. Aí sabe, não, eu tô fora, não quero de jeito nenhum, não. És úgy mondtam, hogy nem, inkább nem. Mas ela usou da sabedoria. Ő is ugye nagyon bölcs volt, Ela disse: não, isso a juventude inteira da nossa cidade está querendo fazer. hogy az városunk egész fiatalsága erre akar jönni. Você precisa fazer uma ficha e passar um longo tempo para ser chamado. Neked ki kell töltened egy kérdőívet, egy jelentkezési lapot, és nagyon sok időt kell várnod, hogy elmehessél majd erre találkozni. E de tanto ela insistir, eu disse: pode fazer minha ficha. És annyira erőszakoskodott, hogy a végén elmentem. E então, não precisa, a gente não teve. Não. E então eu disse que ela podia fazer a minha ficha e pensando, depois ela vai esquecer de tudo isso, né? Én is akkor mondtam neki, hogy végül is kitöltheti az én jelentkezési lapomat, utána úgyis elfelejti az egészet. Mas ela não esqueceu. Ő nem felejtette el. Ano depois, Egy évre rá, no colégio, az iskolában, ela disse: Moisés, você se lembra daquela ficha, daquele encontro? mondta, hogy Mózes, emlékszel arra a jelentkezési lapra, arra a találkozóra? Não. Ela disse: você se lembra? Ő mondta, hogy te emlékszel? Não. Ela disse: calma, tem que ir, calma. É porque chegou a minha vez, né? De eu participar. Mondta, hogy nyugi, eljött a te időd, hogy most akkor te részt vegyél ezen a találkozón. Você só daqui a 2 anos. Você só vai participar daqui a 2 Igen, anos. hogy te Mózes, te csak 2 év múlva. Aí eu: ok, agora eu me lembro sim. Most már emlékszem. Então você vai pra lá, reze por mim. Te elmész, és akkor ott majd imádkozzál értem. Isso foi na segunda-feira. Ez egy hétfői nap volt. Na quarta-feira, Szerdai napon eu estava na casa de um amigo, egy barátom házában o volt, telefone toca,
Csörgött a telefonom, e era esta garota. és ez a lány volt az. Ela disse, Moisés, você não sabe. Mózes, te nem tudod, mi történt. Eu falei com a freira, Beszéltem azzal a nővérrel, a freira falou com o padre, az a nővér beszélt az atyával, e o padre falou com o bispo, és az atya beszélt a püspökkel. e eu consegui que a tua ficha andasse 2 anos para você ir comigo nesse final de semana para esse encontro. És én el tudtam érni, hogy te most idén gyere velem erre a találkozóra. Depois de eu fazer tudo isso, você não vai dizer não, né? Miután mindezt megtettem érted, ugye nem fogod azt mondani, hogy nem. Eu disse, ok. És azt mondtam, hogy jó. Cheguei na casa da minha, ainda tinha que pagar. És még fizetnem is kellett. Cheguei na casa da minha mãe, dos meus pais, Én hazaérkeztem, e eu disse, mamãe, eu estou precisando de um dinheiro, porque eu vou fazer um encontro de jovens na igreja. anya, szüksége van pénzre, mert egy fiatalok találkozójára megyek. Minha mãe me olhou e disse, meu filho, quantas vezes eu já me disse para você não mentir quando precisar de dinheiro? Fiam, hányszor kértelek már, hogy ne hazudjál, amikor pénzre van szükség? Ele disse, é verdade, é verdade. Mondtam, hogy de ez igaz. Minha mãe ficou um pouco assustada, mal imaginava que isso podia acontecer. Anyukám nagyon megijedt, mert ugye sose képzelte volna, hogy ez megtörténhet. Com alegria me deu o dinheiro, né? De nagy örömmel odaadta nekem a pénzt. E eu fui. És mentem. E aquilo mudou a minha vida. Aquele final de semana mudou a minha vida. És az a hétvége teljesen megváltoztatta az életemet. Porque pela primeira vez, Mert első alkalommal, először de uma forma forte, egy nagyon erős módon eu pude fazer uma experiência com a pessoa de Jesus Cristo. megtapasztalhattam Jézus Krisztusnak a személyét. Eu ainda me lembro, Még emlékszem naquela noite numa capela, arra az estére a todos nós kápolnában, jovens ali reunidos, mindannyian mi fiatalok, diante do Santíssimo Sacramento, ugye a oltári szentség előtt eu pude experimentar, eu sou amado por Deus. megtapasztalhattam, hogy Isten szeret engem, Deus me ama de uma maneira pessoal e única. hogy Isten személyesen szeret engem, egyedüli módon. Eu me lembro quando eu saí da capela, Emlékszem, hogy amikor kijöttem a kápolnából, encontrei com aquela minha amiga találkoztam azzal a barátnőmmel, e eu disse, Teresa, era o seu nome? mondtam neki, hogy Teréz, az a neve. Deus me ama. Isten szeret engem. Ela olhou assim para mim, Nem nézett? mas Moisés, Deus ama todo mundo. Ezért Isten mindenkit szeret. Sim, você não entende? Ele me ama. De te nem érted. Isten engem szeret. A experiência pessoal com a pessoa de Jesus Cristo mudou a minha vida e encheu de alegria a minha juventude. Ez a személyes tapasztalat Jézus Krisztussal teljesen megváltoztatta az életemet, és örömmel töltött el az én fiatalságomat. Dando um pulo bem grande, Most ugorjunk egy kicsit nagyobbat. em 1980, 1980, Papa João Paulo II, második János Pál pápa visitou a minha cidade de Fortaleza. meglátogatta ugye az én városomat Fortalezát. Eu já estava dentro da igreja, tinha voltado, tinha encontrado a igreja como minha família de novo. Ugye már visszatértem az egyházhoz, megtaláltam az egyházban az én családomat, E o meu bispo, o cardeal Lorscheider, naquele período, és a ottani püspök, a Lorscheider püspök, ele me chamou e disse, Moisés, eu gostaria que você, em nome de todos os jovens da cidade, desse um presente para o Papa. és magához hívott, és megkért arra, hogy Fortaleza fiataljainak a nevében adjak át a pápának egy Eu ajándékot. fiquei muito feliz Nagyon megörültem, e perguntei, mas qual é o presente que eu vou dar, cardeal? és meg is kérdeztem, hogy mi is lesz az az ajándék, amit majd adok a pápának. Ele olhou para mim e disse, eu não sei, você que vai escolher. Emlékszett, és azt mondta, hogy én nem tudom, ez a te dolgod. Daí eu me assustei. Nagyon megijedtem. O que um jovem de 20 anos pode dar de presente ao Papa? Mit adhat egy 20 éves fiatal a pápának? E me pus em oração. Elkezdtem imádkozni. E então veio forte dentro de mim. Dar a minha vida e a minha juventude para dar de graça o que de graça eu recebi. És nagyon erősen éreztem egy késztetést, hogy az én életemet, az én fiatalságomat adjam az egyháznak, Istennek, azt, amit ingyen kaptam, ingyen adjam. E foi isso que aconteceu. No dia 9 de julho de 1980,
és ez történt 1980. július 9-én, aos pés de João Paulo II. második János pápa Eu lábainál. ofereci a minha vida e a minha juventude Felajánlottam életemet és para fiatalságomat, evangelizar os jovens longe de Cristo e longe da igreja. hogy a fiatalokat evangelizáljam, akik a egyháztól és Jézustól távol élnek. Assim, de uma maneira resumida, nasceu a comunidade católica Shalom. Összefoglalva így született a Shalom közösség. Shalom karizmája a béke. De miért pont az? És mit jelent ez a béke? Miféle béke ez? O carisma do Shalom é a paz. Mas por quê? O que significa essa paz? Para nós, a paz é uma pessoa. Számunkra a béke egy személy. Sim, porque no Evangelho de São João, quando Jesus, no capítulo 20, quando Jesus aparece aos discípulos, Ugye, mert a János evangéliumában, ugye a 20. fejezetnél, amikor Jézus megjelenik a ele tanítványoknak, ressuscitado, tendo já passado e vencido a cruz, a morte, né? ugye ő már feltámadott Jézus, aki már meghalt és legyőzte a halált. A primeira palavra que ele diz aos apóstolos é: a paz esteja convosco. Ugye az első szó, amit a apostoloknak mond, béke legyen veletek. Ou seja, shalom. Vagyis Shalom. E diz o Evangelho que ele mostra o seu lado aberto. És ugye az evangélium mondja, hogy ő megmutatja az ő oldalát. Como se ele dissesse: aqui, no meu coração, no coração aberto de Jesus, está a fonte da verdadeira paz. Hogy itt az én szívemben van a valódi békének a forrása. Por isso, para nós, a paz é uma pessoa. És ezért számunkra a béke egy személy. É Jesus Cristo vivo. Az élő Jézus Krisztus. Ele é o único que pode dar a paz ao coração dos homens. Mert ő az egyedüli, aki a teljes békét oda tudja adni az embereknek. Ele é que nos reconcilia com Deus. Ő az, aki kibékít minket Istennel. Ele nos reconcilia conosco mesmo. Aki magunkkal is. Ele nos reconcilia uns com os outros. Aki minket egymással is. Ele é a paz. Ő a béke. E por isso nós, como comunidade, És ezért mi, mint közösség, sentimos essa experiência, fazemos essa experiência. érezzük, tapasztaljuk ezt. E sentimos a necessidade És nagy szükségét érezzük annak, de dar de graça para os outros hogy ingyen adjuk ezt, a experiência da paz, a béke tapasztalatát, que é muito mais do que um sentimento, ami sokkal több egy érzésnél, que é muito mais do que um conceito. ami sokkal több, mint egy tanács. É a vida nova que só Jesus Cristo pode dar. Az új élet, amit egyedül Jézus Krisztus tud adni. Misszionáriusok feladata ezt a békét vinni a fiatalokhoz mindenféle országban. Jelen vannak most már Algériában, Madagaszkáron, Kínában, Kanadában, meg egy csomó más helyen. És hát én úgy képzelem, hogy mindenütt másfajta missziós lelkületre vagy egyéniségre van szükség, és mindenhol mások a nehézségek, a kihívások, de mégis mivel indítja útnak a misszionáriusait. És hogyha már itt tartunk, akkor mi magyarok miért épp ezt az 5 fiatalt kaptuk, akiket? Os missionários da comunidade têm essa missão de levar essa paz para o mundo. E como nós sabemos, a comunidade está presente na China e em muitos países. E você, aí eu acredito, né, que em todos os países eles devem ter uma estratégia diferente, uma espiritualidade talvez diferente. Aí você tem um conselho específico, você prepara eles de uma forma diferente quando você envia eles. E pegando nesse assunto, por que a Carol, a Vanessa, o Anderson, por que eles vieram para cá? Como nós dissemos, a paz ela nasce de uma experiência com a pessoa de Jesus Cristo. Ugye, ahogy mondtuk, a béke Jézus Krisztus személyével való tapasztalatból Mas születik. ela é concretizada quando, na nossa experiência de comunhão, de unidade, de vida comunitária. De ez ugye akkor konkretizálódik, amikor ezt közösségileg együtt éljük meg. E essa experiência comum nos leva à missão. És ez a tapasztalat visz el bennünket a misszióba.
E assim a comunidade nasceu como uma comunidade missionária. És így született ugye ez a közösség, mint egy misszionárius közösség. Ou seja, aquela experiência que nós fizemos não cabe dentro da gente. Magyarul az a tapasztalat, az a dolog, amit mi megtapasztaltunk, azt nem vagyunk képesek magunkban tartani. Tem necessidade de transbordar. Nekünk ezt tovább kell adnunk. E aí entra também a dimensão da igreja. És akkor itt belép a képbe az egyháznak a dimenziója is. A igreja vendo essa experiência, Az egyház látva ezt a tapasztalatot, diz, isto é um carisma do Espírito Santo, isto é um dom do Espírito Santo. rámutat arra, hogy ez a Szentléleknek egy karizmája, ez a Szentléleknek egy E ajándék. reconhece-o como um dom do Espírito Santo. És felismeri valóban, mint a Szentléleknek egy ajándékát. Primeiro na igreja local, aonde nós nascemos, Először is ugye a helyi egyházban, ahol születtünk, depois para a igreja do mundo inteiro, com o reconhecimento pontifício pelo Papa Bento XVI em 2007. és ugye utána az egész világon, az egész világegyházban, ugye amikor Vatikánban elfogadták. E sempre foi da nossa inspiração de aonde a igreja nos chamar, nós enviarmos missionários. És mindig is bennünk volt ez a vágy, ez az érzés, hogy ahova minket az egyház küld, oda mi megyünk. E foi isso que aconteceu aqui na Hungria, né? És pontosan ez történt itt is Magyarországon. Cardeal Peter Erdo conheceu a comunidade no Péter Brasil bíboros ugye megismerte a közösséget Brazíliában, e nos convidou para vir aqui em Budapeste para, junto com a igreja local, testemunharmos Jesus Cristo. és meghívott minket, hogy jöjjünk ide Magyarországra, hogy itt egységben az egyházzal evangelizáljunk. Mas quem enviar? Como escolher? Como discernir? De kit küldeni, kit választani erre a misszióra? Mistério. Egy misztérium. Mas ao mesmo tempo escolha. De ugyanakkor egy döntés, egy választás is. Escolha de Deus Istennek a e escolha de cada missionário. és minden egyes misszionáriusnak a Porque választása. quando esses jovens fazem essa experiência com Jesus Cristo, Mert amikor ezek a fiatalok ugye megtapasztalják Jézus Krisztusnak a személyét, eles se colocam à disposição do serviço da igreja e da humanidade. ugye magukat az egyház szolgálatába, az emberiség szolgálatába állítják. Quando Joyce, quando Vanessa, quando Daniel, quando Anderson, quando Carol fizeram a sua experiência com Jesus Cristo, disseram: Moisés, eu também quero ofertar a minha vida para evangelizar os jovens. Ugye amikor a Joyce, a Vanessa, a Carolina, az Anderson és a Daniel ugye igent mondtak, beléptek a közösségbe, ezzel ők azt is mondták, hogy Mózes, én fel akarom ajánlani az életemet. Poderiam estar na China, Lehetnének akár Kínában is, poderiam estar no Brasil, vagy Brazíliában, poderiam estar na Europa, na África. Európában vagy Afrikában. Aí entra uma dimensão dos planos de Deus. És akkor itt lép be ugye Isten terve. Não de maneira fatalista. Nem egy Não de uma maneira injusta. Não de uma maneira imposta. nem kényszerűen, nem mint ilyen eleve elrendelt úton. Mas como dentro de um processo de discernimento de livre oferta, Deus tem um plano de que os chama a servir. Hogy Isten tulajdonképpen közösen ugye minden egyes emberrel hívja őket a szolgálatra. Nosso conselho da comunidade se põe em oração. A közösségnek van egy tanácsa, elkezd imádkozni. Procuramos ver aqueles que se colocam à disposição para a missão. Keresjük azokat, akik magukat tényleg készségesen a szolgálatába que dizem állítják. livremente, eis-me aqui, Akik szabadon mondják azt, hogy íme itt vagyok, e nós os enviamos. és mi őket küldjük. Ou seja, na verdade, eles são um presente de Deus. Vagyis mondhatjuk úgy is, hogy ők igazából Isten ajándékai. Eu espero que vocês estejam contentes com o presente. És remélem, hogy örültek ezeknek az ajándékoknak. A közösség fontosságáról, de talán nem eretnekség azt mondani, hogy nálunk Magyarországon, illetve általában Európában is. Tehát nálunk Magyarországon nincsenek, vagy nem nagyon vannak igazi közösségek.
Általában az jellemző a vallásgyakorlásra, hogy az emberek bemennek a templomba, aztán hazamennek onnan, és a legjobb, hogyha nem is kell szólni senkihez. Miért fontos az, hogy közösségben éljük meg a hitünket, és hogyan lehetne Magyarországon is még több élő közösséget létrehozni? Talvez não seja uma heresia dizer que aqui na Europa, né, não tem tantas comunidades verdadeiras, né, que novas e como nós e por que é importante viver a fé? Porque muitas pessoas vão para a igreja e rezam lá, depois voltam para casa sem dizer nenhuma palavra para ninguém. E por que é importante viver a fé, a religião em uma comunidade, em comunhão com os outros? E o que você poderia dizer também para os jovens, porque aqui na Europa tem essa situação de ter tão poucas comunidades? Em primeiro lugar, eu acho que é importante lembrar que o cristianismo não é algo que se vive sozinho. Először is nagyon fontosnak találom azt, hogy megjegyezzük, hogy a kereszténység nem egy olyan dolog, amit egyedül kell élni. Sim, para a gente ter uma ideia, quando o pai quis enviar seu filho ao mundo, ele escolheu uma família, uma comunidade. Igen, amikor ugye Isten elküldte az ő fiát ide a világba, ő választott egy családot. Quando Jesus iniciou a sua missão, ele começou a chamar os apóstolos. Amikor Jézus elkezdte misszióját, ugye hívta az apostolokat. Quando o Espírito Santo desceu na igreja, gerou a comunidade cristã. Amikor a Szentlélek ugye leszállt az apostolokra, megalkotta az első közösségeket. Ou seja, o cristianismo, o evangelho é uma coisa essencialmente comunitária. Vagyis a kereszténység, az evangélium, az lényegénél fogva közösségbeli. E é um testemunho de que Jesus nos reconcilia com Ele e uns com os outros. E nós somos irmãos, somos família de Deus. Podemos nos perdoar, podemos recomeçar. Vagyis egy tanúságtétel, ugye, hogy Jézus az megbékít minket az Atyával, egymással, és hogy mi testvérek vagyunk. E essa dimensão da vida comunitária cristã é essencial. És ez a dimenziója ugye a keresztény közösségeknek egy nagyon lényeges. Porque na verdade, Deus é um Deus de amor. Deus é trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, uma comunhão de amor. Igen, mert ugye Isten a szeretet, Isten a Szent Háromság, Atya, Fiú, Szentlélek, egy közösség. E nós somos chamados a testemunhar no mundo este amor que é comunhão de Deus. És mi arra vagyunk elhívva, hogy Istennek ezt a szeretetét, ezt a Szent Háromság szeretetét, ezt a szeretet közösséget hirdessük. E este talvez seja o grande desafio da evangelização aqui no coração da Europa. És talán ez a legnagyobb kihívás Európa szívében, ez az ilyenfajta evangelizáció. Que nós testemunharmos esse amor de Deus encarnado nas nossas vidas e levarmos para o outro. Hogy Istennek ezt a szeretetét, ezt olyan módon tegyünk erről tanúságot, hogy megéljük, és így juttassuk el mindenkihez. O Papa Francisco, Ferenc pápa. Vocês gostam do Papa Francisco? Szeretitek Ferenc pápát? O Papa Francisco tem insistido em nos chamar a ser uma igreja em saída. Igen, Ferenc pápa mindig arra hív bennünket, hogy egy kilépő egyház legyünk. Uma igreja que não vive para si mesmo, mas que se dá para os outros. Egy olyan egyház, ami nem magának él, hanem másoknak. A experiência vivida precisa ser transmitida. A experiência vivida precisa ser A transmitida. megért tapasztalat, az tovább kell adni. E eu acho que esse é o grande, é uma das contribuições que na nossa pobreza nós podemos dar como comunidade Shalom. És talán ez az egyik mi hozzájárulásunk, ugye, mint közösség, amit mi adhatunk. A alegria de ser de Deus, Annak az öröme, hogy Istené lehetünk, a alegria de sermos irmãos, annak az öröme, hogy testvérek lehetünk, a alegria de ser igreja annak az öröme, hogy egyház vagyunk, e a alegria de comunicar esta alegria para os outros. és annak az öröme, hogy ezt az örömöt, ezt tovább adhatjuk. Sabe qual é a raiz das nossas maiores tristezas?
Hogy tudjátok, mi a gyökere, ami legnagyobb szomorúságainknak? Imagina se você ganha um presente. Gondolj bele, kapsz egy ajándékot. Um presente lindo, Egy nagyon szép ajándékot. bonito. Nagyon szép. Mas você não mostra para ninguém. De te nem mutatod meg senkinek. Esconde. Elrejted. Sua alegria dura só um instantinho. A te örömöd az pillanatok alatt elmúlik. Mas quando você ganha um presente mesmo, De amikor tényleg kapsz egy ajándékot, belo, bonito, nagyon szép você quer mostrar ajándékot, para todo mundo. mindenkinek meg akarod mutatni. Olha o presente que eu ganhei. Nézzétek, mit kaptam. E você quer dividir esse presente. Mert te meg akarod osztani. Quer que os outros também tenham alegria de receber esse presente. Azt akarod, hogy a többiek is örüljenek veled együtt. É isso com o coração que encontra Jesus Cristo. Ilyen É isso az, que acontece com o coração que encontra Jesus Cristo. ez történik azzal a szívvel, aki találkozik Jézus Krisztussal. Esta alegria que nós somos chamados a comunicar. Ezt az örömöt vagyunk mi hivatottak továbbadni. Esta alegria da comunidade cristã. Ez a keresztény közösségnek az öröme. Esta alegria que o coração humano anseia. És ez az az öröm az, amit az emberi szív vágy, amire az emberi szív vágyik. Que às vezes a gente tenta encher com tantas coisas e fica mais triste. Mert ugye sokszor annyi mindennel próbáljuk megtömni a szívünket, hogy a végén szomorúak leszünk. Esta alegria de Jesus Cristo. A alegria de se dar. Ez Jézus Krisztusnak az öröme, annak az öröme, hogy odaadjuk magunkat a másiknak. Egyre inkább úgy tűnik nekem, hogy az életünkhöz a kulcsa Jézussal való személyes találkozás. De hát hogy kell ezt csinálni? Hol és hogyan lehet találkozni Jézussal? Hogyan lehet megtapasztalni az ő békéjét, szeretetét, örömét? Hogy lehet mindez a miénk? Eu já estou vendo, né, que o segredo é uma experiência pessoal com a pessoa de Jesus Cristo. Mas como a gente pode fazer isso? O que nós devemos fazer para ter essa experiência? Em primeiro lugar, crer nela. Először is hinni benne. Porque muitas vezes nós cristãos não acreditamos que temos a pérola preciosa. Mert nagyon sokszor mi keresztények nem hiszük azt, hogy birtokában vagyunk ennek az igaz gyöngynek. Todos nós recebemos o sacramento do batismo, pelo menos a maior parte de nós. Mindannyian, vagy legalábbis legtöbbünk ugye meg lett keresztelve. Recebemos uma riqueza immensa. Egy hatalmas gazdagságot A kaptunk vida ezzel. divina de Jesus Cristo conquistou na cruz e na ressurreição. Azt az isteni életet, amit Jézus Krisztus elért számunkra ugye a kereszten. Mas muitas vezes vivemos como se não tivéssemos recebido. Não cremos na graça recebida. De ugye nagyon sokszor úgy éljük meg ezt, hogy igazából nem is hisszük, hogy mi ezt megkaptuk. Nem élünk ezzel a kegyelemmel. Precisamos abrir o nosso coração Ugye szükségünk van arra, hogy megnyissuk a e szívünket. deixar que aquela pessoa da Santíssima Trindade, que muitas vezes é desconhecida para nós, que é o Espírito Santo, És hogy hagyjuk azt, hogy az a személye a Szent Háromságnak, aki nagyon sokszor ugye ismeretlen számunkra, a Szent Lélek, nos faça ter essa experiência com a pessoa de Jesus Cristo. arra késztessen minket, megmutassa nekünk ezt a Jézus Krisztussal való tapasztalatot. Jesus disse no Evangelho: Jézus mondta ugye az evangéliumban, Pedi e vos será dado. kérjetek és kaptok, Buscai e achareis. keressetek és Se találtok. vocês pedirem um pão ao vosso pai, ele lhes dará uma pedra? Ugyanúgy, ha egy kenyeret kértek a apukátoktól, akkor ő követ fog adni nektek. Por isso, se vocês pedirem ao Pai do céu o Espírito Santo, ele lhes dará em abundância. Ezért, hogyha kéritek az Atyát, hogy adja nektek a Szent Lelket, akkor ő azt bőséggel fogja. Por isso, essa experiência pessoal com Jesus Cristo é uma experiência de abrir um coração com fé. Ezért a Jézus Krisztussal való személyes tapasztalat, egy olyan tapasztalat, hogy megnyisd a szívedet hittel. E com um reto coração dizer: Jesus, renova a minha vida. És ilyen hittel mondjad azt, hogy Jézus, újíts meg engem, Muda a minha história. változtasd meg az én Perdoa os meus történetemet, pecados. bocsásd meg a bűneimet. Papa Francisco costuma dizer: Ferenc pápa szokta mondani, Deus nunca se cansa de nos perdoar. hogy Isten sose fárad bele megbocsájtani nekünk. Nós é que nos cansamos de pedir perdão a Mi Deus. vagyunk azok, akik belefáradunk bocsánatot kérni. Por isso, com um coração reto e sincero, Ezért van szükség ugye egy egyenes szívre, abrindo o nosso coração,
az, hogy megnyitva Na szívünket, comunidade cristã, na igreja, a keresztény közösségben, az egyházban, na força da palavra de Deus, a Isten szavának az erejében, na força dos sacramentos que nós recebemos, ugye a szentségeknek az erejében nós podemos fazer a nossa experiência com a pessoa de Jesus. megtapasztalhatjuk Jézus Krisztus Porque személyét. Jesus é real. Mert Jézus Krisztus valós. Não é uma ideia, Nem csak egy kitaláció, não é um conceito, nem csak egy fogalom, não é um conjunto de doutrinas. nem csak a doktrináknak egy Ele összegzése. está aqui no meio de nós. Ő itt van közöttünk. Ele está vivo aqui. Ő élő. Mais vivo do que eu e do que você. Sokkal élőbb, mint én vagy te. Porque ele venceu a morte. Mert ő legyőzte a halált. Ele está aqui. Ő itt van. E se nós abrirmos o nosso coração, És hogyha megnyitjuk számára a szívünket, ele pode mudar a nossa vida e a nossa história. ő megváltoztathatja életünket. É uma questão de crer, de fé. Ez annak a kérdése, hogy higgyünk. E ao mesmo tempo é uma questão de amor. És ugyanakkor annak a szeretetbeli kérdés. Porque o amor de Deus deseja se derramar nos nossos corações. Azért, mert Isten szeretete arra vágyik, hogy kiáramolhasson a mi E isso szívünkben. nos dá uma esperança. Há esperança. És ez nekünk hatalmas reményt ad. Muitas vezes a gente vive sem esperança. Mert nagyon sokszor remény nélkül élünk. Parece que a nossa vida caminha para a tristeza e para uma vida sem sentido. Sokszor úgy tűnik, hogy a mi életünk az a szomorúságban, értelem nélkül megy csak előre. Parece que os nossos problemas não têm solução. Sokszor úgy tűnik, hogy a mi problémáinknak nincsen megoldása. Não. Jesus Cristo venceu a morte. De ez nem igaz, mert Jézus Krisztus legyőzte a halált. Ele está vivo. Ő él. E a nossa vida pode ser diferente nele. És a mi életünk az megváltozhat benne. Ele perdoa os nossos pecados. Mert megbocsátja a mi vétkeinket. Nós podemos recomeçar. Újra kezdhetjük. A misericórdia de Deus é eterna. Isten irgalmassága örök, E nós végtelen. somos uma família. És egy család vagyunk. A igreja é uma família. Az egyház egy család. E nós juntos podemos recomeçar. És együtt újra kezdhetjük. É esta a experiência com Jesus Cristo. Ez Jézus Krisztussal való tapasztalat. Jó, tegyük fel, hogy megtapasztaltuk Jézus Krisztust, és szeretnénk ezt a tapasztalatot továbbadni. Vamos supor que a gente tem essa experiência com Jesus Cristo e nós queríamos transmitir, né? Hogy kell ezt csinálni? Játszunk egy kicsit. Mondjuk képzeljük el, hogy 35 évvel ezelőtt vagyunk abban a szendvicsházban, ahol a Shalom elkezdődött, és ott vannak a bibliai nevű szendvicsek, te vagy a pincér, mi vagyunk a vendégek, és akkor én most kérek egy Emmaus szendvicset. Úgyhogy evangelizáljuk. Como se deve fazer isso? Vamos brincar um pouquinho. Vamos supor que estamos há 35 anos atrás, estamos numa lanchonete, né? Nós somos os jovens de fora, você é o garçom, e quer um sanduíche de Emmaus. E agora nos evangeliza. Você sabe o que é Emmaus? Tudod mi az az Emmaus? Mondd el. Você é uma jovem, Fiatal vagy. está chegando, não sabe nada do que é Emmaus. Pediu um sanduíche de Emmaus. Fiatal vagy, aki betért ide, nem tudod mi az az Emmaus, és egy Emmaus szendvicset kértél. Você disse a palavra que eu precisava para lhe evangelizar. Azt a szót mondtad, amire nekem tulajdonképpen szükségem van, hogy evangelizáljak. Eu digo, Emmaus? Emmaus é uma história que remete lá do Evangelho. Mert Emmaus az egy történet, ami ugye az evangéliumban történt. Eram dois discípulos de Jesus que estavam vindo da cidade, saindo de Jerusalém, indo para uma cidade que se chamava Emmaus. Ugye két tanítvány Jeruzsálemből éppen Emmaus felé tartottak. E eles estavam tristes, Nagyon szomorúak voltak. desesperançados, Ugye teljesen elvesztették a reményüket, porque Jesus tinha sido morto na cruz em Jerusalém. mert Jézus meghalt a kereszten. Eles eram discípulos de Jesus, Ők Jézus tanítványai voltak. mas eles não sabiam que Jesus tinha ressuscitado. De ők nem tudták ugye, hogy Jézus feltámadt. E então Jesus se aproximou deles
Jézus hozzájuk ment. Eles não reconheceram Jesus. Nem ismerték fel Jézus. Mas era Jesus. De Jézus volt. Como agora que nós estamos conversando. Mint most, ahogy mi beszélünk. Como agora nós estamos conversando. Mint most, ahogy Jesus se beszélgetünk. aproxima de nós. Jézus közeledik hozzánk. Jesus está aqui. Jézus itt van. Apesar de nós não estarmos o reconhecendo. Annak ellenére, hogy mi nem ismerjük őt fel. E Jesus começa a falar, então, com aqueles discípulos. És Jézus ugye elkezd beszélgetni azokkal a tanítványokkal. Por que você está tão triste? Miért vagytok olyan szomorúak? Hát, annyi nehézség van az életben, minden nap van valami. Tanta coisa nessa vida. É verdade. Ez igaz. E então, Jesus começou a dizer aos discípulos, é verdade, existem muitas dores, sofrimentos e tristezas nessa vida. Mas você ainda não entendeu o porquê? És ugye Jézus mondta ezeknek a tanítványoknak is, hogy igaz, nagyon sok szomorúság létezik ebben a világban, de ti még nem értettétek meg. Pergunta, você ainda não entendeu o porquê? Por que existem tantas dores e sofrimentos nessa vida? Igen, hogy még nem értetted meg, hogy miért létezik annyi szomorúság, annyi fájdalom. Nem. E Jesus começou a explicar para eles. És ugye Jézus elkezdte magyarázni nekik. Era preciso que tudo isso acontecesse lá em Jerusalém. Szükség volt arra, hogy mindez megtörténjen Jeruzsálemben. O mistério da dor, em outras palavras, o mistério do sofrimento, Ugye a fájdalom, a szenvedésnek a titka, está presente na nossa vida. ugye az része az életünknek. Mas não é o fim da história. De nem a vége a O történetnek. mal não é a última palavra na nossa vida. A rossz ugye nem az utolsó szó. A dor não é a última palavra na nossa vida. A fájdalom nem az utolsó szó. A morte não é a última palavra na A nossa halál vida. nem az utolsó. A misericórdia de Deus é a última palavra na nossa vida. Isten irgalmassága az utolsó szó. E os discípulos de Emaús diziam que enquanto ele falava, És ugye az Emauszi tanítványok azt mondták, hogy miközben Jézus beszél, o coração deles abrasava. az ő szívük égett. Seu coração está um pouquinho abrasado? Ugye te szíved most egy kicsit ég. Significa que Jesus está no meio de Ez nós. azt jelenti, hogy Jézus itt van közöttünk. E diz então que já estava anoitecendo És ugye evangélium folytatja, hogy már esteledett. e eles então Jesus disse que ia passar, que não ia ficar com eles. És ugye Jézus mondta nekik, hogy ő menne tovább, nem marad Mas eles velük. disseram: fica conosco. De ők ugye arra kérték, hogy maradj velünk. E Jesus ficou com eles. Jézus velük maradt. E quando ele partiu o pão, És amikor ugye megtörte a kenyeret, os olhos deles se abriram. megnyílt a szemük. E eles reconheceram Jesus. És felismerték Jézust. Ele está vivo. Ő él. Ele é a nossa esperança. Ő a mi reménységünk. Ele é a nossa alegria. Ő a mi boldogságunk. Ele concedeu o dom da fé. Jesus os concedeu o dom da fé. Igen, Jézus megadta nekik a hit ajándékot. Jesus encheu o coração deles do seu amor. Jézus megtöltötte ugye a szívüket ezzel a E szeretetével. lhes deu a esperança para continuar. És ugye reményt adott nekik, hogy folytassák. De tal forma que eles viraram testemunhas. Olyannyira, hogy ők ugye tanúivá váltak. Eles saíram e foram para os apóstolos e disseram: nós vimos o Senhor, Ele está vivo. Ugye elmentek és hírül adták az apostoloknak, hogy mi láttuk az Urat. Ou seja, na verdade, você deverá ser um discípulo de Emaús para os outros. Vagyis neked igazából egy ilyen Emauszi tanítványnak kell lenni a többiek számára. Na sua dor, A te nas suas feridas, fájdalmadban você pode encontrar a presença de Jesus. megtalálhatod Jézus Se Krisztusnak a encher de jelenlétét. alegria e esperança com a sua misericórdia. És feltöltődni ugye az ő irgalmasságának reménységével. E testemunhar isto para os outros. És erről tanúságot tenni a többieknek. Espero que tenha funcionado. Remélem, hogy azért működött egy kicsit. Működött, ezt elteszem magamnak, és még valamit eltettem. 2013-ban Fortalezában találkoztunk, akkor odajöttél a magyar csapathoz, ott voltunk az ifjúsági világtalálkozó alkalmából.
funcionou, isso eu vou guardar. E eu guardei mais uma coisa, né? Em 2013, em Fortaleza, né? Quando nós nos encontramos. És eu me lembro. És akkor azt mondtad, hogy nem tudhatjuk, meddig érhet el Isten keze, hogy mire hív bennünket az Úr. Na de mégis, honnan tudhatjuk, honnan sejthetjük, hogy mi Isten akarata az életünkre, és ezt a kérdést összekapcsolhatjuk esetleg azzal. E lá você disse, né, uma coisa assim que nós não podemos ter a noção do que Deus pode realizar nas nossas vidas, a que Deus nos chama, mas mesmo assim como nós podemos descobrir, né, a vontade de Deus para as nossas vidas. Összekapcsolhatjuk azzal, hogy most ugye a megszentelt életét éljük, és a hivatásokról beszélünk, és mi van akkor, hogyha valahol belül érzi, hogy neki hivatása van, akár misszionáriusnak, akár szerzetesnek, vagy csak általában, hogy valahogy az életén, a munkáján keresztül hirdesse az evangéliumot. Hogyan merjen igent mondani erre a hívásra? Ainda nesse assunto, né? Nesse ano nós estamos vivendo o ano da vida consagrada e alguém que está sentindo chamado de Deus, né, para uma vocação, vamos dizer assim, religiosa, como ele pode descobrir mais dessa vontade de Deus, o que ele deveria fazer? Primeira coisa, ser amigo de Deus. Isten barátjának lenni. Por meio da oração, az imádságon keresztül, da palavra, da intimidade com a palavra de Deus, Isten igényével való intimitás, uma vida comunitária dentro da igreja, egyházon belüli közösségi életen keresztül. Nós vamos aumentando a nossa intimidade com Deus. Ugye Istennel való kapcsolatunkat fogjuk ezzel növelni. Vamos aprendendo a reconhecer a voz de Deus. És így fogjuk folyamatosan megtanulni Isten hangjának a felismerését. Por exemplo, vou fazer uma pergunta para você. Például egy kérdést teszek meg most fel neked. Se você estiver na sua casa, ha otthon vagy, num quarto, com a porta fechada, egy szobában, az ajtó zárva van, sua mãe estiver num quarto vizinho, por exemplo, és mondjuk az anyukád otthon a szomszédos szobában, com muitas outras pessoas, sok más emberrel együtt, em meio àquelas vozes, você saberá reconhecer a voz da sua mãe? Az a sok zaj között fel tudnád ismerni anyukád hangját? Hát neki annyira jellegzetes hangja majd biztos. Ela tem uma voz tão própria que sim. Mas por que você reconheceria? De miért ismernéd fel? Mert azt hallom több mint 20 év. Porque tu escutando há mais de 20 anos. E porque a ama também. És azért, mert szeretem is. Então essa voz que é comum, essa voz que é íntima, é reconhecida ao coração de quem ama. Tehát ez a hang, ami közös, ez a hang, ami intim, ami szívünk felismeri. Quando crescemos na nossa amizade, na nossa intimidade com Jesus Cristo, E amikor növekedünk a Istennel való barátságban, Istennel való intimitásban, nós somos capazes de reconhecer a voz dele que fala ao nosso coração. képesek vagyunk arra, hogy felismerjük az ő hangját, ami a mi szívünknek szól. No meio de muitas vozes, Rengeteg más hang között, as vozes do mundo, ugye a világ zajai, as vozes das nossas concupiscências, a mi dos nossos bujaságaink, a mi saját önzőségünk hangjai között, as vozes da nossa natureza humana, ugye a mi emberi természetünk hangjai dos között, nossos planos e projetos, mi terveink és projektjeink. nós podemos distinguir no meio de tantas vozes Ugye ez a sok hang között meg tudjuk különböztetni a voz de Deus. Isten hangját. E teremos com essa voz, És ezzel a hanggal, fascinados por esta voz, ugye elbűvölve ettől a hangtól, atraídos por esta voz, elcsábítva, nós teremos a força de dizer sim. erőnk lesz
arra, hogy igen tudjunk e mondani de Istennek, fazer a vontade dele na nossa vida. és hogy az ő akaratát tudjuk cselekedni. Nós não deveríamos temer a vontade de Deus na nossa vida. Nekünk nem kell félni Isten akaratától. Porque às vezes a gente fala a vontade de Deus e as pessoas ficam, a vontade de Deus, tem medo da vontade de Deus. Ugye, mert sokszor, amikor erről beszélünk, hogy Isten akarata, megijedünk, hogy Isten akarata. Por quê? Miért? Nós deveríamos temer da nossa própria vontade. Amitől nekünk félnünk kellene, az a mi saját akaratunk. Porque hoje a gente faz determinadas escolhas, Mert mi olyan döntéseket hozunk manapság, isso que eu quero, ugye ilyen biztos döntéseket. isso é a coisa que eu mais desejo na minha vida. Ez az a dolog, amire legjobban vágyom. Esta é a minha felicidade. Ez az én boldogságom. E independente do que me digam, eu vou fazer. Attól függetlenül attól, hogy mit mondnak nekem, én meg fogom tenni. Fazemos tudo para fazer aquilo. Mindent megteszek, hogy azt tegyem, E quando conquistamos, és amikor ugye megszerzem, aquilo não é capaz de nos fazer felizes. rájövök arra, hogy ez mégsem tud engem boldogá E tenni. às vezes até nos arrependemos. És ugye sokszor mi ezt megbánjuk. Ah, por que eu fiz isso? Miért tettem ezt? Que besteira que eu fiz. Milyen nagy hülyeség ez. A nossa vontade muitas vezes nos engana. Ugye a mi saját akaratunk nagyon sokszor félrevezet bennünket. A nossa vontade muitas vezes nos desilude. A mi akaratunk ugye nagyon sokszor ilyen illúzióba vezet bennünket, hamis képet mutat. Mas a vontade de Deus nunca nos decepciona. De Isten akarata sosem csalódhatunk Isten akaratában. Nós deveríamos ter medo, muitas vezes, dos nossos projetos humanos não purificados por Deus. Ugye, amitől nekünk félnünk lehet, az a mi saját akaratunk, a mi saját terveink még nem megtisztított. Ugye Isten által nem megtisztított terveinktől. Você quer ser feliz? Szeretnél boldog lenni? Quem quer ser feliz aqui? Ki szeretne boldog lenni? Pois eu lhes digo, o segredo da felicidade está no coração, que busca e faz a vontade de Deus. Ezért mondom nektek, hogy a boldogság az abban a szívben van, aki keresi és Isten akaratát cselekszi. Azt hiszem mindenki nevében mondhatom, hogy köszönjük a beszélgetést. Nem de todo mundo, muito obrigado. Mas eu vou pedir uma coisa. De most én szeretnék kérni valamit. Nós podíamos rezar? Imádkozunk egy kicsit? Podíamos rezar um momentinho? Imádkozhatunk egy kicsit? Sim ou não? Igen vagy nem? Köszönöm. Vamos ficar de pé. Álljunk fel. Eu queria lembrar para vocês. Szeretnélek emlékeztetni titeket. Jesus disse na sua palavra: Jézus mondta, quando dois ou mais amikor ketten vagy estiverem reunidos em meu nome, az én nevemben összegyűlnek, eu estarei no meio deles. ott leszek közöttük. Nós estamos reunidos em nome de Jesus. Most Jézus nevében gyűltünk össze. Ele está aqui. Ő itt van közöttünk. E Ele deseja comunicar o amor dele ao nosso coração. És ugye vágyakozik arra, hogy szeretetét kommunikálja nekünk. E eu convido você a abrir seu coração És most arra hívlak meg téged, hogy nyisd meg a szívedet. e a pedir comigo o Espírito Santo És hogy velem együtt kérd a Szent Lelket, para renovar a nossa experiência com Jesus Cristo. hogy megújítsuk Jézus Krisztussal való tapasztalatunkat. Eu quero finalizar dizendo uma coisa para vocês antes da gente começar a rezar. Mielőtt még elkezdenénk imádkozni, szeretnék még egy dolgot mondani. Aquela minha experiência com Jesus Cristo, eu tinha 16 anos. Ugye amikor nekem volt az a tapasztalatom Jézus Krisztussal, akkor 16 éves voltam. Mudou a minha juventude. Teljesen Me megváltoztatta encheu de a alegria fiatalságomat. e eu pude entender que a felicidade era uma pessoa, Jesus Cristo. Megérthettem, hogy a boldogság az egy személy, Jézus Krisztusnak a személye. Fazem, deixa eu ver, 16, 40, não, 30, faz 39 anos. 39 anos que eu tive essa experiência. Ele fez a conta primeiro do que eu. Diga, traduza. 39 éve volt.
Fazem 39 anos que eu tive essa experiência. 39 év. E nesses 39 anos, És ugye ez alatt a 39 év alatt, mesmo no meio de todos os desafios, a rengeteg kihívás közepette, eu garanto, biztosítom, vale a pena. hogy megéri. Vale a pena Megéri. seguir Jesus Cristo, Jézus Krisztust követni. fazer parte da sua família, que é a igreja, Ugye része lenni az ő családjának. doar a vida como Ele doou, Adni az életedet, ahogy ő adta. servir aos outros, Másikat szolgálni. vale a pena. Megéri. É verdade a palavra do Evangelho. A evangéliumnak a szava az igaz. Jesus disse no Evangelho: Jézus mondta az evangélium. aquele que quiser ganhar a sua vida, Az, aki meg akarja menteni az életét, perderá. elveszíti azt. Mas aquele De az, que por amor a mim aki irántam való szeretetből doar a sua vida, életét adja, a encontrará. megtalálja azt. Isto é verdade. És ez igaz. Eu testemunho na minha carne, Én a saját húsomon, como muitos de vocês também devem testemunhar. ahogy nagyon sokatok, E é isso, tanúságot kell erről tenni. e é isto que este mundo precisa. És ez, amire ez a világ vágyik, amire ennek a világnak szüksége van. Testemunhas da alegria do Evangelho. Az evangélium örömének a tanúságtételére. Testemunhas de que Jesus Cristo está vivo. Annak a tanúira, hogy Jézus Krisztus él. Ele está no meio de nós. Ő itt van közöttünk. Vamos rezar. Imádkozzunk. E a voz dele é forte. És az ő hangja erős. Convido você se conhece a música, cantar junto. Ha ismered ezt a zenét, akkor énekeljük együtt. Se não, feche os seus olhos, Ha nem, akkor csukd szemed, põe a mão no seu coração tedd kezed a szívedre, como um sinal de que o seu coração está aberto annak jeleként, hogy a te szíved nyitva van, para renovar a sua experiência com o amor de Jesus. arra, hogy megújítsd a Jézus szeretetével való tapasztalatodat. Good
Jézus, Tu estás aqui no meio de nós itt vagy közöttünk, e nós podemos experimentar a Tua presença. és mi tapasztalhatjuk a Te jelenlétedet. Jesus, Jézus, nesta noite, ezen az estén eu desejo abrir o meu coração vágyom arra, hogy kitárjam szívemet, e te peço, és arra kérlek, derrama o Teu Espírito Santo de amor. áraszt ki rám a Te szent lelkedet, Renova a minha vida, újítsd meg az életemet, muda a minha história. változtasd meg a történetemet, Jesus, eu te entrego as minhas dores, átadom neked az én fájdalmaimat, eu te entrego as minhas feridas, átadom neked az én sebeimet, eu te entrego as minhas chagas. átadom neked az én sebeimet, E eu quero unir as minhas chagas és az én sebeimet, às tuas chagas gloriosas. te sebeiddel szeretném egyesíteni. Sim, Jesus, porque as tuas chagas Igen, Jézus, mert a sebeid curam e consolam as minhas chagas. begyógyítják az én sebeimet. Jesus, eu te entrego também as minhas fraquezas. Jézus, átadom neked, Te peço a graça átadom neked az én gyengeségeimet, és kérem a te kegyelmedet, de dom do arrependimento dos meus pecados. az én bűneimnek, megbánásának az ajándékáért. Jesus, Jézus, Tu és misericordioso. te irgalmas vagy. Jesus, Jézus, manda o Teu Espírito Santo. küldd el a te szent lelkedet, Enche o meu coração com a Tua graça. töltsd be az én szívemet a te kegyelmeddel, Renova a minha esperança. újítsd meg az én reménységemet, Dá-me a Tua paz. add nekem a te békét. Sim, Jesus Cristo. Igen, Jézus Krisztus, Tu que és o príncipe da paz. te, aki a béke fejedelme vagy, Derrama a Tua paz áraszt ki ránk békédet, sobre o coração de todos nós que estamos aqui. áraszt ki békétet mi szívünkbe, mindannyiunknak, akik itt vagyunk. Renova a nossa fé, Újítsd meg a mi hitünket, a nossa esperança mi reménységünket, e a Tua caridade nos nossos corações. és a te szeretetedet a szívünkben. Dai-nos a alegria de ser Teus discípulos. Add meg nekünk annak örömét, hogy a te tanítványaid vagyunk, Torna-nos testemunhas és tegyél minket tanúiddá, de que Tu estás vivo annak tanúivá, hogy te élsz, e que Tu és a verdadeira felicidade és annak, hogy te vagy a valódi öröm, que o coração humano procura. amit az emberi szív keres. Por isso nós te pedimos cantando. Ezért kérünk téged énekelve. Szent Lélek, úgy kérünk, szállj le ránk, töltsd el a szívünk, életünk, hogy végre és áldás szálljon ránk, küldd el a lelked, úgy kérünk Istenünk. Szent Lélek, úgy kérünk, szállj le ránk, töltsd el a szívünk, életünk, hogy végre és áldás szálljon ránk, küldd el a lelked, úgy kérünk Istenünk. Você Küldd el a lelked, úgy kérünk Istenünk. convido você a dar a sua mão à pessoa que está ao seu lado. Fogjátok meg egymás kezeit. Nós começamos falando de uma linda garota, de uma linda mulher. Mi ugye itt nagyon szép lányról kezdtünk el beszélni. Falamos depois da minha mãe. Utána beszéltünk az anyukámról. E eu não poderia deixar de falar, sem terminar de falar da mais bela e linda mulher. Ugye nem hagyhatnám ki azt, hogy a legszebb nőről ne beszéljek. A Virgem Maria.
ugye Szűz Máriáról. Sim, ela é a nossa mãe. Ugye, mert ő a mi anyánk. E ela, como ninguém, És ő, mint senki más, tem este jeito feminino megvan benne ez a női érzék de nos levar ao seu filho Jesus. arra, hogy elvigyen minket, elvezessen minket az ő fiához. Ela tem aquilo que no Brasil a gente chama jeitinho. Ugye neki megvan az, ami Brazíliában úgy hívnak, hogy Ela tem um jeito particular ugye neki erre különleges érzéke van, de nos levar ao coração de Jesus. hogy elvezessen bennünket Jézus szívéhez. Por isso eu convido você a juntos invocarmos a Mãe de Deus, Ezért együtt kérjük őt, Isten anyját, a Mãe de Jesus, Isten anyját, a nossa mãe, a mi anyánkat, a sua mãe. a te anyádat. Diga para a pessoa que está do seu lado: você tem uma Annak, aki ott van mellett, linda mãe. hogy neked nagyon szép anyukád van. Sim, além da sua mãe da terra, né? Ugye a földi anyukátokon túl, A nossa linda mãe do céu. ugye a mi gyönyörű anyánk, égi anyánk. Por isso, invoquemos ela rezando. Ezért kérjük őt. Üdvözlégy Mária! Az Úr van vele, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a gyermeked meggyümölcse Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösségért, most és halálunk óráján. Amen. Muito obrigado Nagyon köszönöm pela acolhida. a fogadtatást. Muito obrigado por me sentir em família. Nagyon köszönöm, hogy családban érezhettem magam. Muito obrigado porque temos um só coração. Nagyon köszönöm, mert egy szívünk van, O coração de Jesus, Jézus szíve, o coração de Maria, Mária szíve, o coração da igreja. az egyház szíve. Isten ágyon. Ugye megígértük, hogy lehet majd kérdezni Mojzesztől, esetleg, hogyha erre még van lehetőség. Igazán gondolatébresztő és megindító volt ez az előadás, úgyhogy mindenki nevében köszönöm szépen, és akkor csak betartsuk az ígéretünket. Úgy csinálnánk a kérdéseket, hogy akiben felmerült valami, és most rögtön meg tudja fogalmazni, azt készfeltartással jelezze, és mikrofonnál megyünk. Barnabás tolmácsol, Mojzesz válaszol, Barnabás tolmácsol, utána pedig a következő kérdés. Szóval, hogyha valaki már is tudja mondani a kérdést, akkor lehet jelezni. Akkor megyek a mikrofonnal. Az lenne a kérdésem, hogy beszéltél arról, hogy ugye az elmúlt tanítványoknak is szomorúság volt a szívükben. De úgy tudom, vagy úgy tapasztalom, tehát, hogy van, hogy így megtapasztaljuk Isten szeretetét, és van ez az első nagy szerelem Isten felé. De általában a keresztény életünk hosszabb, mint ez az első pár év, és egy idő után elmúlik ez a boldogságmámor rózsaszínköd. És hogy a ti közösségetekben, vagy te, tehát, hogyha mondjuk elmegyek közétek, akkor sokat éneklünk, táncolunk, de hogy hol van a helye annak, amikor az ember szomorú lehet, vagy a fájdalmát elérheti, vagy hogy ez Szóval sokszor a karizmatikus közösségben úgy érzem, hogy mindig mosolyogni kell, és jókedvűnek kell lenni.
És hogy erre mi a tanítás, vagy hogy éritek meg azt, amikor nagy nehézségeken mennek át a közösségi tagok? Claro que tem a dor e tem o sofrimento. Természetes, hogy ugye a fájdalom és a szenvedés az létezik. Porque se não houvesse a dor e o sofrimento, Ne? seria desumano. Az ugye embertelen lenne. Porque faz parte da vida humana a dor e o sofrimento. Mert ugye az emberi életnek része a fájdalom. És Mas o mais importante é saber que nós temos essa consciência, que não sofremos sozinhos. ugye mi tudjuk ezt, és ez a legfontosabb, hogy mi nem szenvedünk egyedül. Mas Jesus sofre conosco. De Jézus szenved velünk. Mas os irmãos sofrem conosco. És a testvérek is velünk együtt szenvednek. E quando nós sabemos compartilhar a alegria e a dor, és amikor mi ugye a örömöt és a szenvedést is meg tudjuk osztani, nós vamos sempre encontrar por detrás da dor o amor. Mi mindig ugye a fájdalom mögött a szeretetre találunk. O problema não é sofrer. Nem a szenvedéssel van a baj, mas não dá sentido ao nosso sofrimento. hanem azzal, hogy nem adunk értelmet szenvedéseinknek. Quando nós vivemos o mistério da dor, amikor mi a szenvedés, a fájdalom titkát végig, unidos a Jesus Cristo, Jézus Krisztussal egységben, e unidos uns aos outros, és egymással is egységben, nós somos capazes képesek vagyunk de superar os desafios, ugye leküzdeni a kihívásokat, de sermos consolados pelo amor de Deus. hogy Isten szeretete megvigasztaljon bennünket. E essa experiência é a que nós vivemos. És ugye ez az, amit mi élünk. A vida cristã não significa uma vida ausente de sofrimento. Ugye a keresztény élet nem azt jelenti, hogy egy olyan élet, amiben a szenvedésnek nincsen helye, mas uma vida onde nós podemos unir a nossa dor à dor de Cristo. hanem egy olyan élet, ahol szenvedéseinket Jézus szenvedéseihez tudjuk kötni. E nela usufruir da força da ressurreição de Cristo. És ugye Jézus Krisztusban erőt gyűjteni az ő feltámadásából. Isso nos dá esperança, Ez reményt ad nekünk, que é uma característica dos cristãos. ami ugye a keresztényeknek egy jellegzetessége. A esperança é como uma âncora. A remény az, mint ugye a vasmacska, Que mesmo no meio dos mares, das tempestades dos mares, ugye, ami a tenger hullámai ellenére nos faz permanecer firmes. ugye, biztonságban tart minket. E no meio da dor e do sofrimento, És a fájdalom, szenvedés közepette nós podemos sempre nos recordar: ugye mindig emlékezhetünk arra, o Senhor está comigo. hogy az Úr velem van. Ele é o meu rochedo. Ő az én kővárom. Ele me sustenta. Ő az, aki megtart engem. Eu tenho irmãos e irmãs. Nekem vannak testvéreim. Eu tenho uma família, que é a comunidade. Van egy családom, ami a közösség. Eu não estou só. Nem vagyok egyedül. Eu nunca estarei só. És soha nem leszek egyedül. E quando às vezes o nosso coração está árido, És seco, igen, hányszor van az, hogy a mi szívünk a száraz, mesmo com o coração seco, és ugye mi száraz, kiapadt szívvel is. o Papa Francisco nos convida Ferenc pápa arra hív minket, a sempre renovarmos o nosso primeiro amor. hogy mindig megújítsuk a mi első szeretetünket. Ou seja, todos os dias, Minden nap, mesmo que a minha experiência possa ter sido há 39 anos atrás, annak ellenére, hogy az én első tapasztalatom az 39 éve volt, hoje ma eu posso pedir ao Espírito Santo: én kérhetem a Szent Lelket, renova em mim o primeiro amor. hogy megújítsa bennem ezt az első tapasztalatot. Hoje, Ma, mesmo no meio da dor, ugye a fájdalom közepette, eu posso recomeçar, én újra kezdhetem, porque nós sabemos em quem pusemos a nossa confiança. mert tudjuk, hogy kibe helyeztük a mi bizalmunkat. Köszönöm. Nekem két kérdés.
Nekem 2 kérdésem is lenne. Az egyik az, hogy biztos nem lehetett könnyű a semmiből egy közösséget alkotni. És hogy nem tudom, hogy nem féltél, vagy honnan tudtad azt, hogy a döntések, amiket meghozol, az a helyes. Biztos egy csomó mindenről neked kellett dönteni, és honnan tudtad, hogy így a legjobb, hiszen ez egy csomó ember életére kihatott. Ez a... Essa é a primeira. Ez az első kérdés. E a segunda? Ok. Então, tem micro? Eu vou lhe ser muito sincero na minha resposta. Nagyon őszinte leszek. Quando nós iniciamos a comunidade, amikor ugye elkezdtük a eu közösségünket, não tinha a menor noção de que estava fundando alguma coisa. fogalmam se volt arról, hogy valamit én alapítok. Eu nunca pensei em fundar uma comunidade. Soha nem gondoltam arra, hogy egy közösséget alapítsak. Não foi um plano na minha cabeça. Nem volt ez egy tervem. Foi algo que eu fui envolvido por uma graça. Valami olyasmi volt, amibe kegyelem által kerültem bele. Uma graça que me superava. Olyan kegyelem, ami ugye felülmúlt engem. Uma graça de Deus. Isten kegyelme. Ele é o autor desta obra. Ő ennek a műnek a szerzője. Então, nele também nós vamos encontrar as nossas respostas e nele também nós vamos encontrar a direção da nossa comunidade. Ő benne találjuk meg ugye a választ mindenre, ő mutatja az irányt a közösségünknek. Ou seja, vagyis esta obra não é uma obra minha, do Moisés. Ez a mű, ez nem az én művem, nem a Mózes műve. Não é uma obra de brasileiros. Nem braziloknak a műve. Quando a igreja reconhece este carisma, amikor az egyház ugye elismeri ezt a karizmát, quando o Papa disse isto é um dom do Espírito Santo para a igreja hoje, amikor a pápa azt mondta, hogy ez a Szentléleknek egy ajándéka ma az egyháznak. Isso significa, esta é uma obra de Deus. Ez azt jelenti, hogy ez Istennek műve. E é Ele quem a conduz. És ő az, aki vezeti. Através de fracos instrumentos. Ugye gyenge eszközökön keresztül. Que somos nós. Akik mi vagyunk. Mas, apesar das nossas fragilidades, de ugye a mi törékenységünk, gyengeségünk ellenére, Deus dá a segurança. Isten biztonságot ad. Ou seja, a responsabilidade, é claro que existe. Vagyis a felelősség természetesen létezik. Mas nós colocamos a nossa confiança e o nosso discernimento naquele que iniciou esta obra, que não sou eu, é Deus. De mi mindenünket ugye Istenbe helyezzük, Istennek adjuk át, aki ezt az egész művet elkezdte. E aquele que começou esta obra, és az, aki ugye ezt a művet elkezdte, a levará a sua plenitude. Azt a maga teljességébe vezeti majd. Compreende? Érthető volt? E a segunda? És a második kérdés? Második kérdés. Valakitől azt hallottam, hogy Franciaországban lesz majd egy képzés, amit a közösség tart, és hogy arról tudnál-e valamit mesélni? Jovens, né? Fiataloknak? Em novembro agora, novemberben, de 20, 21 e 22, november 20, 21, 22-én, nós vamos fazer um encontro com todos os jovens que participam da obra na Europa. Ugyan egy ilyen európai ifjúsági találkozót fogunk szervezni azoknak a fiataloknak, akik a Shalomban részt vesznek. Vai ser em Paris. Párizsban lesz. Nós vamos ter jovens de Portugal, de jönnek majd fiatalok Portugáliából, da Espanha, Spanyolországból, da França, Franciaországból, da Itália, Olaszországból, da Suíça, Svájcból, da Alemanha, Németországból, da Holanda, Hollandiából. e espero também que jovens da Hungria. És remélem, mi nem Magyarországról is.
Então, vocês estão convidados para juntos participarmos. Meg vagytok hívva, hogy együtt vegyünk részt ezen a De találkozón. aprofundar essa experiência. Hogy elmélyítsük ezt a tapasztalatot. Essa experiência do carisma da paz. A béke karizmájának ezt a tapasztalatát. Há ano atrás, egy éve, eu tive uma audiência particular com o Papa Francisco. Volt egy személyes találkozom Ferenc pápával. Durante meia hora eu pude conversar com ele. Körülbelül fél órán keresztül tudtam vele beszélgetni. No final ele disse para mim, Moisés, a végén azt mondta nekem, põe a carta que ele escreveu, Evangelho Gaudium, a alegria do Evangelho no coração. Ugye azt amit Ferenc pápa írt, az evangélium örömhíre, öröme, az no coração, ilyen azt zárd a szívedbe, e vão em frente. És menj előre. Sábado, szombaton, eu me encontrei com ele de novo. Most szombaton megint találkoztam vele. Rapidamente. De ez egy gyorsabb találkozás volt. Santo Padre, estou com o Evangelho Gaudium no coração. És mondtam neki, hogy nós comunidade estamos com o Evangelho Gaudium no coração. Hogy mi, mint közösség, ugye a evangélium öröme a szívünkben van. Ele olhou para mim e disse, então vamos em frente. Rám nézett és mondta, hogy akkor gyerünk, menjél előre. Então, essa experiência em novembro em Paris, tehát ez a Párizsban, novemberben ez a tapasztalat, é onde nós, como comunidade Shalom, ahol mi, mint Shalom közösség, os jovens europeus, ugye az európai fiatalok, vamos nos encher dessa alegria. Megtöltődünk ezzel az örömmel. Aprofundar a nossa fé. Elmélyítjük majd a hitünket. E nos capacitar para sermos testemunhas. És ez arra képesít majd minket, hogy tanúk lehessünk. Para testemunharmos a alegria do Evangelho no coração da Europa. Hogy az evangélium öröméről tanúskodhassunk Európának. Vocês estão convidados. Meg vagytok hívva. A közösség evangelizációs módszereire milyen a fogadókészség általában, és kiktől milyen visszajelzéseket kapnak? Ez lenne az egyik kérdésem. És a másik pedig az, hogy Magyarországról érkezett visszajelzésekből, meg egyáltalán a közösség tevékenységéről mik a tapasztalatai. De maneira geral, a nossa ação missionária, ilyen általában beszélve ugye mi missziós tevékenységünk, graças a Deus, hála Istennek, tem gerado muitos frutos. Ugye nagyon sok gyümölcsöt hoznak. Claro, tem os lugares aonde a missão ela tem tem desafios. Természetesen vannak olyan helyek, ahol ugye az ottani misszió több kihívással áll szemben. Tem outros lugares que a missão se desenvolve mais rápido. Vannak olyan helyek, ahol az ottani misszió ugye gyorsabban fejlődik. Mas eu acho que o segredo da evangelização, de azt gondolom, hogy az evangelizációnak a titka está sobretudo em termos coração que sabe escutar o outro. Abban rejlik, hogy egy olyan szívünk legyen, aki a másikat hallgatja. Como nós dizíamos aqui com os discípulos de Emaús. Ugye, mint a Emaúszi tanítványok. Antes de chegarmos com a mensagem e simplesmente darmos essa mensagem, hogy mielőtt egyszerűen csak elvinnénk azt a hírt, mas, sobretudo, saber que estamos entrando num território sagrado, que é o coração de outra pessoa. Ugye mindenek felett fontos az, hogy tudjuk, hogy egy szent helyre, szent területre lépünk be. E de uma forma muito respeitosa, entrarmos em comunhão com ela, nos avizinharmos dela. És ugye egy tiszteletteljesen lépünk vele közösségbe, kapcsolatban. E darmos testemunha da misericórdia de Deus na nossa vida. És ugye Isten irgalmasságáról teszünk tanúságot.
Acho que esse é o eixo central da missão evangelizadora. És azt gondolom, hogy ez a központi magja a evangelizációs küldetésünknek. E a missão de Budapeste, És ugye a budapesti misszió, eu devo dizer para vocês que eu vejo com muita alegria. azt kell, hogy mondjam, hogy nagy örömmel látom. Porque eu vejo que a graça que nós recebemos como comunidade Shalom, Mert látom azt, hogy az a kegyelem, amit mi, mint Shalom közösség quando kapunk, começou lá em Fortaleza, amikor ugye még Fortalezában no kezdődött, Brasil, Brazíliában, milhares de quilômetros, több ezer kilométerre e innen, tanto com 33 anos de 33 éve, mas eu vejo aqui. azt látom, Eu hogy vejo- 33 éve kezdődött. Azt látom itt. Eu vejo nos olhos dos jovens que estão aqui Látom a fiatalok szemében aquela alegria que ardia e continua ardendo no nosso coração. azt az örömöt, ami éget és folyamatosan ég a mi szívünkben. Eu vejo nos olhos de vocês. Látom a ti szemeitekben. E isto é sinal És ez da frutuosidade e da fecundidade da missão de Budapeste. a Budapest termékenységének a jele. Então, com alegria, nós podemos dizer que a missão de Budapeste está num bom caminho. És ezért nagy örömmel mondhatjuk azt, hogy a budapesti misszió jó úton van. E que sejam abundantes os frutos. Ugyanis, hogy termékeny legyen a gyümölcseiben. Se eu pudesse dizer alguma coisa para a missão de Budapeste, Ha mondhatnék valamit a budapesti missziónak, para todos os jovens, ugye minden fiatalnak, lembrem-se que essa cidade é grande, emlékezzetek arra, hogy ez a város nagy. que tem muitos e muitos jovens Nagyon sok fiatal van, que esperam por você, akik rátok várnak. porque esperam por Jesus. Azért, mert Jézust várják tulajdonképpen. Mas onde é que essas pessoas vão encontrar Jesus? De hol fogják ezek a fiatalok Onde é que megtalálni elas vão Jézust? ouvir a palavra de Jesus? Hol fogják hallani Isten szavát? Onde é que elas vão ver o brilho dos olhos de Jesus? Hol fogják látni Jézusnak ugye a csillogó szemeit? No brilho dos seus olhos, Ugye a te szemed csillogásában, na sua boca, a te szádban, no seu coração. a te szívedben. Façamos arder o coração dos jovens dessa cidade, Lobbantsuk lángra a fiatalok szívét. sempre em comunhão com a igreja, com o nosso pastor, com o cardeal, com os sacerdotes. Mindig ugye az egyházzal együtt dolgozva, mindig ugye a bíborosnak, a püspököknek engedelmességgel, Como igreja, mint egyház. façamos arder o coração dos jovens, Lobbantsuk lángra a fiatalok szívét, que gemem, amelyik szenved, amelyik szenved, e esperam és várja, reméli a manifestação dos filhos de Deus. Isten fiainak a megjelenését, megnyilvánulását, Nós, ami mi ránk várnak. Köszönjük szépen, a kérdésekre szánt idő lejárt, úgyhogy ha lett volna még kérdés, akkor elnézést kérünk, hogy most ezt nem tudjátok itt mindenki előtt feltenni. Zárásképpen ismét fogunk hallani dalokat Dalma és Krisztiánó előadásában, de mielőtt szétszélednétek, annyit szeretnék még mondani, hogy miután meghallgattuk a dalokat, lesz lehetőség személyesen üdvözölni Moisést, illetve akit igazán megérintett az előadása, és szívesen olvasná Moises írásait magyarul, az megteheti, és itt most meg lehet vásárolni az ő könyveit. Anderson, nem tudom merre felé. Anderson ott van, őt kell megkeresni, tényleg súlyra kérlek. Tőle lehet könyveket venni arra felé hátul. eu queria agradecer Szeretném megköszönni a todos vocês, mindannyiatoknak, a comunidade de Budapeste, a budapesti közösségnek, a minha entrevistadora, neked, os apresentadores maravilhosos igen, e ao meu tradutor que eu fiz muito sofrer. és nektek. Köszönöm. Igen, talán a dal előtt egy nagy tapsal mi is megköszönhetjük Mózesnek, hogy itt van közöttük, hogy ellátogatott ide, és a szavait.
Illetve én még meg szeretném említeni a helyszínt és a házigazdáinkat, nem tudom, Milán merre felé van, de a Loyola Cafének, hogy ismét befogadták az egyik magyar salomos programot, és helyszínt adtak ennek a fontos eseménynek. És Laliéknak a hangosítást, hogy nagyon tetszik, hogy itt mindnyájan halljuk azt, amit csak Moise szeretnék mondani. Halljuk szeretettel.